Na, szevasztok! Üdvözlünk benneteket újra a Horváth Gazdaság csatornáján, ezen a szép januári napon. Bocsi, hát megint elkapott valami fránya betegség, de ez most ilyen gyors lefolyású volt. Gyorsított eljárásban voltunk betegek 2-3 nap, de még nem vagyok azért 100-as, ők meg mindig beleszólnak. Nem jött a gazdátok? Nincs itt? Szóljatok neki. Na mindegy. És ma 24-e van, eddig nem nagyon sok mindent tudtunk dolgozni, itt benne műhelybe kicsit pakoláztunk, rendezkedtünk. Majd megmutatom nektek, hogy mit. Ezt a részt még nem nagyon láttátok. Tehát olyan január 24-e van. Holnap megyünk az Agromasra, remélem többetekkel tudunk találkozni. Azért is reklámoztam annyira be, többször is, hogy minél többen gyertek 25-én, hogy tudjunk leülni, beszélgetni egy kicsit. Aztán majd meglátjuk, hogy mi sikerül. Na menjünk arra be, aztán nézzük, hogy hogy mit csinálunk. 13-as kulcs, 2 szerintem, meg egy bilinchhúzó. Na szóval itt vagyunk, ez a raktár helységünk lenne. Nagyon sötét van, mert minden ablakot betömtünk, mert ezek nem hőszigetelt ablakok, betömtünk szivacsal, hogy ne fagyjunk itt meg. Lámpák meg cserélve. Hát meg a lámpáink ilyen 1000 évesek, öreg régi neonok, mert itt ezek már még látszik, hogy a disznóolnak ne a kamerába. Ja, azt akarom mutatni, hogy én vagyok a fény. Ja. Én vagyok a fény. Igen, napfény. Tehát itt ez a rész az egy 100 férőhelyes disznó volt régen, amit használtunk disznóknak, de a disznózást abba hagytuk már úgy jó régen, vagy talán már 10 éve is. A másik rész meg itt volt itt voltak régen, tyukoztunk, azt is már jó régen abba hagytuk. Volt egy jó pár darab tojótyukunk, itt van a táptakarmány keverőgépünk, amit még saját kezüleg az akkori volt emberemmel építettük ketten. Úgyhogy hát ez még most is üzemképes, de ezt most el fogjuk majd innen pakolni. Elvisszük ki, valahol letakarjuk, mert itt útba lesz, mert itt ezt a részt teljesen ki szeretnénk takarítani, rendbe tenni. Mert az első műhely már nagyon kicsi, úgyhogy az Eszterga műhelyt ide hátra fogjuk költöztetni. Hát persze nyilászárók, meg ajtók, meg minden kicsit beszigeteljük, hogy normálisan lehessen majd itt télen dolgozni. Na és akkor, amit még nem láttatok, a kedvenc kis jószágunk, a Balkán Targonca. Ezt úgy nézzétek meg, hogy ennek a gépnek összes forintja megértem. Legjobb gép a világon. Na most az a helyzet, hogy tavaly össze, amikor itt a Mátyás pakolt vele valamit, kidobta a vizet, azt hittük, hogy főforrt a víz benne, közben nem főforrt a víz, hanem egy vízcső szétdurrant benne. Úgyhogy azt most megpróbáljuk leszerelni, és elmegyünk be a városba. Megpróbálunk szerezni egy ilyen vízcsövet. Hoppá, leesett valami. Ott végre esett, hallottam. Csak kesztyűben olyan... Majd de fenében nyújtsos anya. Majd kívánsz. Most már Úgyhogy, tehát erről van itt szó, hogy a disznólat átalakítjuk raktárra. A régi tyukos meg lesz az esztergályos műhely. Hát most nagyon nem kell körülnézni, mert van disznó itt évközben, ami összejött. Úgyhogy lesz itt, amíg ilyen hidegek vannak, ittben fogunk tevékenykedni. Aztán, hogyha kicsit már enyhül kint az idő, akkor már megyünk ki, kint is kell csinálni, mert kint a nagy műhelyben, majd a nagy szín az meg itt a fal mögött van. Hogy a gépeket rendbe tenni, ami tavaszra kell, mert rengeteg dolgunk van.
még belegondolni is rossz. Te nem forog el a csavar? Matyikám, elforog a csavar. De az imbusz vagy. Hát az imbusz basszus. Nincs itt egy fogó, itt volt a fogó, én itt hagytam. A kék fogó. Előrébb van? Nem láttam. Na, lebombáztuk a burkolatokat. Közben meg lett a váltónak a De nívója ne nézz is. bele. Ja, bocs. Ne nézz bele. Közben meg lett a váltónak a nívója is. Még tudunk ilyet szerezni, de majd meglátjuk. Ha nem, akkor neten keresünk, azt rendelünk. Biztos, hogy van ilyen valahol. Vagyis már Akármi. Egy könnyék. Lehet, hogy az agroportékában van ilyen. Na most mutasd meg, hogy... Ó, szétdurrant mind a izé. Te, Teljesen szétrepett. te, Fasza. apró luk. Ja. Ezeket Na, itt hagyom. bilincset hagyjad, az végül is jó. Ja. Na menjünk akkor. De még mielőtt bárhova is mennénk, teszünk egy kis gázolajat az autóban, mert már a Danger világít 2 napja. Szólj, hogyha indítjuk. Különben nem kell sok bele, egy 20 literre el vagyunk jó pár napig. Kis Toyotával. Hát nekünk ez az összférszekerünk. Ez a mindenes, a jobb kezünk. Ez nem volna, nem is tudom, hogy mi lenne velünk. Ez olyan, mint a kavbolyoknak a hűséges lova, igaz? Elég lesz? Akkor elindultunk. Elolvadt a hó. Elolvadt a hó, pedig 2-szer is volt. Ja, majdnem 2 hét. Még jöhetne egy adag. Ja. Hát most nézzétek meg azt a táblát, ha nem tudom mennyire látszik a videón, de a gazdatársunk is sajnos nagyon-nagyon ráfaragott a pocok miatt, pedig ő régi technológiát, szántásos technológiát. Ide értünk. Itt van a 2 kedvenc boltunk, az Agroportéka, meg az Agrix. Itt biztos, hogy lesz. Ha bent azért nem videózunk. Majd ha kijöttünk, akkor folytatjuk. Reméljük, hogy tudunk szerezni csövet. Na, akkor sikerült csövet szerezni. Kicsit erősebb, mint a tarta volt. Majd meglátjuk, hogy sikerül-e rányúzni. Méretre kell vágni. Aztán meglátjuk. Akkor irány vissza Szánkút. Na szóval visszaértünk. Megnézzük, hogy ez a cső, amit hoztunk, hogy ez méretben jó lesz. Na hát föltettük a csövet. És úgy látszik, hogy idáig nem folyik, de majd meglátjuk, ha elindul akkor. Ha elindul. Üres Pani, az nem már állj erre mögül hallott. Nem ám elindul hátra. Nem indul el. Üresbe van, látod? Ja. Üresbe van, na. Hát egy óra! Itt kifújnom, látod? Ahogy kutas, nem? De luk? Látod is. Itt is kifúj. Ja. Tudod, adja a zaromát! Megadja az ért is. Itt fújtjuk. Meg itt is látni, tiszta kocs. Levettük a felmetezőről töltőt, áttettük a kombányra. Megnézem, hogy holnapra nem csipesz a levegőbe lóg, mint utóbb. Áttettük a Harvesterre. Ja, a Harvesterre. Most ilyenkor télen mindig azt csináljuk, hogy szépen járatjuk körbe a kamionok, meg a traktorok között a 2 töltőt, hogy az akkumulátorok nem merüljenek seggig le. Persze, amit ugye nem használunk, azok között, mert a rakodógép, azt nem kell sose tölteni, mert ez... De olyan akkumulátor van, hogy... Ezért nem tudom, ott van az aksi benne. Ez 6. éve van nálunk, igen? Az még nem volt kinyitva az a doboz. Szerintem John Deere akkumulátor van benne, máskülönben már nyek volna neki. Tudod, azt mondom, 10 év múlva
kinyitjuk. Még soha nem kellett tölteni, és ez mindig elindult. Azt 10 év múlva kinyitjuk azt a dobozt, az csak annyit látsz, hogy Talán, ha egyszer... Egy citrom, meg egy krumpli van beledugva. Ja, talán, ha egyszer kellett tölteni? Nem. Nem, mint hogyha egyszer kellett. Azért volt, mert a klíma miatt kellett szétszedni ezt a részt, mert az ülés alatt valami... Na de akkor se nyitottuk itt az oldalát, ahol az aksi van bent. Ja, hát a bánatom se tudja már, mert annyi történet volt, hogy... Itt van az ülés alatt. Az ülés alatt van. Nem az ülés alatt van. De ott van benne az akkumá. Lent, a trepnyi alatt. Mi is az ülés alatt van? Na de kettő között van a trepnyi. Az ülés alatt számomra azt jelenti, hogy ott van az ülés alatt. Nekem ugye? Azt jelenti, hogy az ülés alatt... Jó, majd még 20 év azt már majd belejössz. Na, akkor újra itt. A kis balgánt... kis bolgár targoncával. Megérkezett a vadi új kipufogó tömítés. Hát klasszis sokkal jobb, mint a... Hát ez az, bazeg, ezt nem hiszem el. Az ne esett meg így valahova. Igen, megkezdtük a szerelést, úgy kezdődik, hogy először elszóljuk az alkasztét, utána meg tönkre tesszük. De már leesett a földre, úgyhogy utána meg tönkre szerencse. Profi. És belekap, akkor azt jelenti, hogy jó. Ha nem kap bele, akkor azt jelenti, hogy nem jó. Igen. Igen. Szerintem belekapott, és hol róla. Hát nem vittük el innen, akkor itt kell lennie neki. Csak nem vettem észre. Hallod? Húzd össze a két anyát. Ilyen nem létezik. És valamiért ebben a 10 percben minden ellenünk van. Nem baj. Mekkora annak a vége. Ezt mutasd itt nekem, amiért a kezed takarja. Bassza meg, ez kisebb. Kisebb? Menjünk oda, azt nézzük hozzá. Hát hozz egy tolómérőt, és úgy kell megmérni ott. Addig nem hajtom ki, mert folyik. Na, szóval akkor gyártani kell egy közcsavart oda a mechanikus és az elektromos gomba helyére, a mechanikus gombához, és Matyi megalkotja, egy közcsavarból kinéztük, megalkotjuk. Az 16-os, vagy 18-as, ez meg 14-es mellett, és a kettő közé kell egy közcsavar, hogy oda be tudjuk tenni. Ez egy hollanderes fa. Az teljesen tökéletes. Hallod, még lehet, hogy az óra is befér a műszerfalba, hogy most nézem. Ja. Na majd meglátjuk, ha nem, akkor faragcsálunk valamit. Na akkor kész a kis targi. Most nem fúj ki, nem csösszög, jó lett a kipufogó tömítés. Bekötöttük a hőfokmérőórát is. Az is üzemel, úgyhogy most már azt is látjuk, mert az se volt rajta, visszaraktunk minden burkolatot, feltöltöttük, Mátyás melyet le is tesztelte, mindjárt összetörte az egyik lámpa-armatúrát, nem fért el alatta, kiszedtünk itt, még volt bent 4 darab. Na másnap, nagy örömünkre szél, a múlt napi szél lekapta a kazarról a takarót, úgyhogy most rakhatjuk vissza. Nézzük valami kesztyűfélét.
Na, akkor visszacsavartuk valami nagy nehezen. Kicsit megizzadtunk. Nem vészes a téma. De jó az idő, annak örülünk, igaz? Ja. 7 fok van, szép tiszta az ég, úgyhogy Jobb, mint hogyha havaz. jó kimelegettünk most. Ja, kicsit kiszellőztetek. De nem baj, kell ez a mozgás, mert eltúnyulunk télen akkor, hogyha nem mozgunk, igaz? Ja, lustaság, gyengeség. Ja, na menjünk túlra. Na akkor tegnap még befejeztük ezt a pócot, összeraktuk Matyival. Itt kiszedtük a maradék oszlopokat, és akkor elmegy, fölteszi az egyik a kéket, Matyi. Jó. Fölteszi töltőre. Ma egy hete nem volt töltve, és hidegek is voltak minden éjszaka, -3, -4, biztos, hogy leült az akkumulátor. Úgyhogy folytatjuk tovább a pakolást. Na, akkor mára befejeztük. Jó, elfáradtunk, így cibáltuk magunkat a kazaltakaróval, meg még pakoltunk is, úgyhogy mára elég volt. A bátyja nem találja a sebességet. Na szóval megérkezett a vetőmag, amit el fogunk vetni. Tavaszi bükköny és lóbab keveréke lesz. Tavaszi takarónövény, mi vagy az össze nem tudtunk vetni, úgyhogy úgy néz ki, hogy a héten ideális lesz az idő, de ez most már majd csak a következő videó témája lesz, úgyhogy köszönjük szépen, hogy megnézted a videót. Ha gondolod, lájkolj egyet, ha gondolod, iratkozz fel, ha még nem tetted meg. És még egyszer köszi. Na, szevasztok!